Na, szevasztok! Itt vagyok megint egy Cleverbotos adásomba, és még mindig az ékezet nélküli verziót csináljuk. És azt mondom, hogy kezdjük is el. Mondjuk neki azt, hogy szia. Szia. Jó van. Hogy vagy? Jó. Jó. Ok. Jó. Semmi. Mi semmi? Semmi. Jó van. Mi van? Semmi. Értem. Oké. Hi. Hi. Te írtad? Nem. De. Mondom nem. Én meg azt mondom, hogy de. Nem. De. Jó, hagyjuk abba, írunk neki valamit, hogyha válaszol. Te fiú vagy? Nem. Akkor lány vagy. Az sem. Akkor mi a nemed? Félig lány és félig fiú. Mondd meg, hogy? Keres rá Google-én. Ismerem. Jó. Ismered Kocsis Gergőt? Ismerem. Mondom. Közöd. Nincs. De nincs. Ez most unalmas, most nincs. Jól van. Jól van. Na mivel menjünk buliba? Limuzinnal. Kettőn? Fehér színű. Persze. Igen. Jó. Mi jó? Semmi. Mi semmi? Felejtsük el. Azt hittem most azt írja, hogy mit. Ok. Kérdezünk tőle valamit, hogy van biciklit. Vehetek? Persze. Küldök pénzt. Nedves vagy biztos azt akart írni, hogy kedves vagy? Tudom. Mennyit kérsz? Rendben van. Holnap
küldöm. Mi? Semmi. Jó. Kitalálom mindjárt, hogy hívnak. Ahogy téged. Nem. Dehogy nem. Na, kérdezünk be valami nagyon nagy hülyeséget. Mondom, hogy nem. De. Jó, akkor mondod. Mondd. Mi van? Mindegy. Írjunk ismer egy számot. Egy zeneszámot. Folytasd a számot. Most írjunk neki egy jó számot. Megint azt egy ilyen rappet kéne. Majka megint. Jó legyen megint. Nem látom tisztán a honlapot. Lehet, hogy ebbe még ma lehet, hogy ebbe én ma még ismeri. Most szulok. Szia. Mi ez a szulok? Mi a szulok? Szia. Oké. Szia. Hogy vagy? Jól. És te? Én is jól vagyok. Akkor jó. És te lány vagy? Nem. Jaj, de hülye vagy. És te lány vagy? Nem. Akkor mi lehetnék? Na. Írjanak az a kompjúter. Mi van vele? Az vagyok én. Robot vagy. Hát. Mit írunk? Persze, hogy igen. Na, most nagy hülyeség, de mindegy. Mi nem? Írtam én, hogy nem. Mindegy. Ember vagyok. Én is. Az jó. Tudom. Van pasid. Megkérdező, hogy lány vagyok-e? Azt mondom, hogy nem. Mindegy. Nincs. Ok. Mert fiú vagyok. Nincsen. Most várj meg. Nincs. De. Nem. Hülye amúgy nagyon hülye. Azt csak képzeled. Ilyen nagy sztár nem is barátkozik ilyenekkel, mint te. Na, legyünk kicsit. Honnan veszi azt, hogy robot vagyok? Most úgy őszintén.
Honnan veszed, hogy robot vagyok? Mi van? Nem azt mondtam, hanem azt, hogy kárkivel beszélsz az ember. Kárkivel. Bárkivel, jó van. Írj neki egy. Válaszol rá 2-vel. Persze. 2. Te szép vagy. Tudom én azt. Igen, én nem. Hát, persze. Oké. Írjunk neki valamit angolul. AFK. Az egyenlő, hogy away from keyboard. Mi van? Mi van? Nem tudok angolul. Ups, mindegy, bocsi. And how do you read if you are away from keyboard? Mi van? Ki kérdezte? Mert én biztos, hogy nem. Nem én. Várjál, az, hogy nem is én. Mert nem beszélek olyan jól angolul. Magyarul se annyira, mert nem tudok írni, én se. Akkor, ja, hogy te rányzom, ezt ő írhatta, vagy nem? Jó. Mi jó? Megint kérdezünk tőle valamit, amit még nem kérdeztünk meg. Sportolsz valamit? Igen, te. Igen. Téged hogy hívnak? Sportról beszélünk, és hogy jön ide, hogy téged hogy hívnak? PL Stars. Azt mondod, fiú vagy, te könyörgöm! Lefárasztott, teljesen lefáradtam. Elfáradtam. Na, de mindegy, én azt mondom, hogy sziasztok gyerekek, ennyi volt a mai Cleverbot, és majd találkozunk. Sziasztok!